Jó, jó. Szantra nincs esélyként. Hát ő volt ott az. Kért meg egy megkapja. Igen, igen. Jött mellettünk. Mi nem játszanak két pár? Vagy csak három csapat? Amúgy te hallott egy komplet másik térfélbe az úgy. De hány csapat? Ja, három csapat van. Ott melegítek. Meg itt, és kettő van a pályán. Majdnem áll. Akkor miért sem a két pálya? Mit húzott a nyilat? Ja, azt hiszem, hogy megfordul a kapus. Jaj, kicsi, hova emelkedsz, bazd meg, föl... Jaj, ne! Zicser! Zicser! Hello! Ne passzolj vissza, kifelé passzoljál! Mester, de vagyunk a pályán. Várják, fia, kirúgás, ez tanárdi lesz. Ne palászát az állatban oda, ne passzolj vissza! A dorozsmai bombázók. Így, bazd meg. Ott mekkora szőr volt. Nem bökéde. Mekkora számít lennék. Hát megjátszom már. Hát a kiesett volna menni. Mint látod, mint ő. Igen. Olyan! Vonal mellett! Nem marad mind a két láb, nem marad. Nem gól. Ez tőlem megtető! Cica! Nem emeltem fel a lábat, hogy szabályos volt cica! Hát valamelyik, aki belőtte bazdmeg. Istenem! Ez brutális. Ez brutális. Megöli! Megöli! Robert! Újra, videó! Kétes, Laci már! Anyám! Nézd, felpörgeti magának! Megy a faszomba! Hát megöli! Mónika! Széja! Nagy a hal! Öld meg! Szubasz a tigrisrugás! Kettő, az megvált a sípszó lesz, az a 2,5 perc múlva. Olyan Rózsi! Favágó vagy! Kéne állítani! Bocs, hogy élek. Légy! Hát minden van, de jó. De mindjárt egy gyuszi, még tegyük le 2 percet. Ahogy átmegy a Hagyjad már!